amikor én megszülettem, akkor indult a magyar világháborús részvétel, és a zsidó törvények, már a legerősebb zsidó törvény sújtott engem, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy az én gyermekkorom az nulla, tehát azt elvették. Tehát lehet mondani, hogy egy kicsit megöltek, csak fizikailag nem jött össze. Hát 9,5-10 éves voltam, a gettóba volt a 10. születésnapom. 16-án és 18-án szabadult föl a gettó. Ezek nagyon mély dátumok bennem. A Klozdál utca, azt hiszem a 34, az mindig oda vittek minket a védett házból. Egyébként nekem az az út, ami, hát nem tudom, tulajdonképpen egy olyan negyedórás út most már, az nekem úgy tűnt, hogy vidékre mentünk. Abban az időben, 1944-ben még a zsidó ünnepeket is beírták. Tudja, mindenünk elveszett, de a papírok megmaradtak. Hát ebben a kis naptárban például beleírtam április 29, 1944, hogy a templom az akkor kezdődött az Isten tisztelet, aztán benn vannak olyan dolgok is benne. November 8-án, ezt majd még a beszédemben is elmondom, Budáról el kellett hagyni 1944-ben a zsidóknak, és akkor hova költöztünk, hova menekültünk, vagy hova mentünk. Vagy az, hogy édesanyámat mikor hurcolták el a nyilasok, az is itt van, november 15-én 1944-ben. A gettóba a kijárás december közepén, amikor el lehetett hagyni a gettóban a lakást, az 9-től 11 óráig délelőtt, és 14-től 16-ig délután. Aztán itt van, hogy mikor vittek a gettóba, december 11, de utca 12. Ezek a házak, a városnak ez a szeglete, az egykori budapesti gettó, az a helyszín, ami ennek a 4 embernek az életét összeköti. 1944. júliusára szinte a teljes vidéki zsidóságot elpusztították, és ez a sors várt volna a később kialakított pesti gettóba zárt tömegekre is, ha 1945. januárjában a szovjet csapatok el nem érik Budapestet. Fedrid Gábor 9 éves volt ekkor. Későbbi felesége Kórodi Anna 5 éves kislány, Szigeti Péter pedig még kisebb, csupán 3 éves. Kovács Gábor ugyan már 12 éves volt, de gyorsan felnőtté kellett válnia. 80 évvel később, 2024-ben az Életmenete Alapítvány meghívta őket, hogy vegyenek részt a budapesti és az Auschwitz-birkenaui életmenetén is. Diákokkal, emlékezőkkel és több túlélővel közösen. Mi pedig arra kértük őket, hadd legyünk mellettük ebben a pár napban. Hello Tamáska, vigyázz, mert ki vagyok hangosítva. Képzeld, kitalálták azt, itt vannak most ezek az urak nálam, hogy követni akarnak minket odafele egy másik kocsival. Nekem nem probléma. Hát Tamáska, valahogy ki kell találni, hogy lerázzuk őket. Jó. Hát te nem mész olyan gyorsan, mint ők. Nem, az biztos. Hánykor indulsz? 3, 4? Mondom, 3:30, 3, fél 4 valami ilyesmi. Értem, akkor az azt jelenti, hogy délre itt vagy, nem? 1 kerül legkésőbb, igen. Tamáska, megbeszéljük akkor, hogy hogyan oldjuk meg az ebédet. Oké. Na, hello, fiacskám. Jól megy, nem? A vasárnap tehát megszervezve. Köszönöm szépen.
egész langyos az idő. De most még péntek van, Gábor pedig vallásos családban nőtt fel, így mint minden héten, ma is a zsinagóga felé veszi az irányt egyik fiával és unokájával. Fontos, aktív tagja a közösségnek, mindenkihez van egy-két szava. Tamás, te mikor indulsz? Vasárnap este? Vége van a budapesti menetnek, és akkor fogunk a keletiből indulni, egy kis busszal. Ja, mi is a Tamással akkor fogunk indulni. Tavaly úgy mentünk, hogy Pozsonynak mentünk, mert onnan stráda van. Igen. Majd meglátjuk. Kezdhetünk imádkozni? Ja. Engedélyt megkaptuk? Megkaptuk, igen. Vasárnap, a budapesti életmenete napja. A Fedrid házaspár életét két dolog nehezíti. Anna pár hete eltörte a bal vállát, így Gáborra a szokásosnál is több feladat hárul. Az indulás nehézségét pedig fokozza, hogy Gábor pénztárcája is eltűnt. Egész egyszerűen reggel be akarom rakni a személyimet, és nem találom. Nincs személyim. Útlevelem van. Aha, hát akkor azt mindenképpen hozza magával, de azért még biztos, hogy meg lesz, keressék még. Hát keressük. Azt nem tudom, hol nézem meg, őszinte legyek. Életemben nem volt. Jó. Semmi, csak hülyes. Tényleg csak az lehet, hogy valahol ott hagytam, mert itthon már nem tudom. Hát akkor maradok. Végül úgy döntenek, leülnek ebédelni, bízva benne, hogy az útlevéllel megoldható lesz a repülős út. Hamarosan meg is érkezik a megnyugtató hívás a szervezőktől. Jó, köszönöm szépen, megírom nekik ezt is. Biztos nem lesz semmi gond, csak elintézik addig. Nagyon szépen köszönöm, és elnézést a zűrzavarért. Szigeti Péter, tanár és zenerajongó. A Scheiber gimnáziumban angolt, a Zeneakadémián énekprozódiát tanít. Az életmenetén nem csak túlélőként vesz részt, hanem a scheiberes diákok kísérőjeként is. Na most az, hogy valaki zsidó, ez nem jelenti azt automatikusan, hogy ő zsidó vallású. Ugye zsidó család gyermekeként zsidónak születtem. És én ezt nem is akarom megtagadni. Annak ellenére, hogy azt mondom, hogy én nem tartozom a zsidó valláshoz. Isten hívő ember vagyok, és én nem gondolom azt, hogy az Isten az valamilyen vallásnak a főnöke. Nagymamám ő betartotta a vallási szabályokat, hitt és imádkozott. Ő megtanított engem már kiskoromban imádkozni, hogy imádkozzunk, stb., de nem úgy, ahogy a liturgia szerint kell imádkozni, meg ilyesmi. És kicsi koromban én aztán, mikor egyedül maradtam a sötét szobába, és akkor ott még nem aludtam el, akkor én imádkoztam magamtól is, illetve lehet mondani, hogy igazából szinte beszélgettem a örökkévalóval. Hát ez az én zsidóságom. Tulajdonképpen a zene ez egy ilyen lelki dolog. Tehát ugye azóta már ezt a zenetudomány, meg a fizika is, meg minden leírta, most már el tudom idézgetni másoktól, hogy a zene az nem egy emberi valami, nem egy emberi alkotás, hanem az ember csak variálja azt, használja, variálja. Jó hangulatban voltam, nem így indult ez a hét, eléggé zaklatott volt, de az ember, ha egyedül van, sok mindenen töpreng, de amikor úgy többen együtt vagyunk, akkor
jobb a hangulat. Egyébként nem vagyok én mindig ilyen vidám, nincs sok okom a vidámságra, mert egyedül vagyok, és nem könnyű ezt csinálni. Gábor majdnem 60 év után 2022-ben veszítette el feleségét, Verát. Tamás végül is rendesen nézek ki, Tamás. Igen, abszolút. Egyébként ott kapunk sapkákat majd, nem itt, hanem a sinagógára. Beszéd megvan? Remélem, igen. Ha nem, akkor megrögtönözzük. Helyes. Meg azt az egyet kell velük tisztáznom, hogy angolul kell valamit mondani. 2 éve még anyuval ment apu, nem? Édesanyáddal nem voltam itt énként. De az életmenetén igen, de 2 évvel ezelőtt nem biztos, hogy volt. Az jó lenne, ha otthon maradt volna a beszéd, de hát akkor összehozom. Annyiszor leírtam már, hogy... A Dohány utcai zsinagógánál gyűlik a tömeg a 20. budapesti életmenetére. A túlélők is mind megérkeztek ide, egy részük már fel is ült a kis autókra, amikkel majd a menet elején haladnak. Sokan beszélgetésbe kezdenek a megemlékezésre érkezőkkel, Péter pedig már a diákjai között várja az indulást. Nagy mozgolódás támad, ahogy megérkezik a 103 éves olimpiai bajnok Keleti Ágnes is, aki szintén túlélő. Ő 23 évesen egy keresztény lány papírjait megvásárolva menekült meg. Szeretettel köszöntöm Önöket a 20. életmenete megemlékezésen, Budapesten. Az elmúlt évekhez hasonlóan az idei menetet is az elektromos kisautókban ülő holokauszt túlélők és Yad Vashem díjjal elismert igaz emberek fogják felvezetni. Elérkezett az indulás pillanata, és nincs más hátra, mint hogy megkérjem dr. Verő Tamás főrabbit, hogy indítsa el idén is a sófár hangjával a 20. életmenetét Budapesten. A keleti pályaudvaron folytatjuk megemlékezésünket. Az életmenete a halál felett győzedelmeskedő életet ünnepli. Azt, hogy a nácik végső megoldása elbukott, és a zsidóság erős, bátor, és ennek az embertelen időszaknak a tanúi, a túlélők a mai napig itt vannak közöttünk. Bár az életmenete a boldogságra és a létezésre koncentrál, nevében felidézi az egykori halálmeneteket. A háború utolsó évében a szövetséges hatalmak előretörésére reagálva a harmadik birodalom evakuálni kezdte egyes haláltáborait. A birodalom belseje felé terelt foglyok közül sokan ekkor vesztették életüket. De ahol éppen most halad ez az emlékező menet, 1944-ben itt is, ezeken az utakon is több ezer budapesti zsidót meneteltettek a hatóságok a gettó felé. Még arra is emlékszem, hogy megyünk a körúton például, így a sorba, amiről fényképek vannak, mennek a zsidók a gettóba. Van olyan fénykép, ahogy így fölemelt kézzel, de ugyanakkor meg batyúval. Azt tudom, hogy nekünk minimális batyunk volt, erre is emlékszem a nagy palánkra, amiről tudom, hogy 4 méter magas deszkapalánk, és arra már nem, hogy ott bemegyünk, meg hogy elfoglaljuk a helyünket, a helyre viszont nagyon is, ugye tudom is, hogy a Nagy Diófa utca 26 szám, azt hiszem 3. emeletén voltunk egy lakásba. Ez egy ilyen körfolyosós ház, ami egy ilyen U alak, a Kazinczy utca felé volt nyitva. És a Kazinczy utcai oldalon egy alacsony ház volt, úgyhogy át lehetett látni a Kazinczy utcába. Már 2 éves koromra is emlékszem teljesen tisztán. Tehát általában a gyerekek nem olyan emlékeznek még az óvodás korukra se nagyon, csak egy folt, vagy még az se.
Általában így az iskoláskor, amikor kezdenek emlékek lenni, a többiek csak ilyen impressziók, ilyen beszűrődött impressziók. Rendszerint, hogyha valami nagyon erős impresszió ér egy gyereket. Egy ilyen emlékem van, nagyon határozott emlék, az, hogy ilyen 2 éves kor körül még mentünk, ha nem is játszótérre, de például a múzeumkertbe, és ott a múzeumkertbe lehetett szaladgálni, vagy ilyesmi. És aztán egyszer csak ez abba maradt, és akkor ez bennem olyan emlék, hogy elsötétedett a világ. Ugyanis mi történt? Az, hogy a lakásban voltunk. Nem volt nap. Akkor olyan rendelet jött, hogy a zsidó gyerek nem mehet a játszótérre. Parkokba se. ...44-ben én 9,5 éves voltam, 35-ben születtem, úgyhogy akkor kezdődött a Csillagos Háza. Bizonyos szempontból azt szoktam mondani, hogy a családom és én kedvező helyzetben voltunk, mégpedig azért, mert ugye a Csillagos Ház minket ott ért, ahol laktunk, a Klauzál utca 26-28-ban. Nekünk egy 3 szobás lakásunk volt a Klauzál utcában, és én megszámoltam, mint gyerek, 21-en voltunk a lakásban. Én azt se tudom, hogy kik voltak, akiket betettek a lakásunkba. Fogalmam nincs. Hogy ismerősek voltak. Hát rokonok biztos, hogy nem voltak. Anyám mindent megtett, hogy szerezzen egy sützpaszt. Hát anyukám sorba álltottan, ahol a üvegpalota volt, ott volt a Svelci követség, ugye. Ott kapta sorbaállással, megkapta, annyit ért, hogy megmaradt. Többet nem, mert hiába mutattuk a nyilasoknak, ez nem jelentett semmit. Úgyhogy tulajdonképpen mi anyámmal és a nagynénémmel bementünk egy úgynevezett védett házba, a Katona József 28-ba. Akik ilyen követségi papírt szereztek, ők a 13. kerületi nemzetközi gettó védett házaiba kerültek. De ahogy Gábor elmesélte, esetükben hiába volt a védelem és a papír, a nyilasok onnan vitték el anyukáját és nagynényét is. Mivel így egyedül maradt, nagymamája elintézte, hogy inkább visszakerüljön a Klauzál utcába. Akkor már gettó volt, ha nem is a hivatalos, hogy lezárták az ajtókat, meg minden, de akkor hozták be az embereket a gettóba, úgyhogy oda így hazakeveredtem a nagyszüleimhez. Anyámat is elengedték, és a nagynénémet is. Először bevitték a Hitközséghez, a Síp utcába, onnan haza tudott már jönni. Bár akkor, kisgyerekként még nem ismerték egymást, Anna családját is éppen ugyanoda, a Klauzál utcába kényszerítették gettóba a hatóságok. Valami magas emlettel vittek fel, és tudom, hogy volt egy ilyen rekamié, 2 személyes, és ott borzasztó sok gyereket fektettek föl. Aztán, hogy az én anyukám hogy csinálta, mint csinálta, fogalmam nincs, de azt tudom, hogy anyuk kiharcolt, hogy a földszintre mentünk le egy szobakonyhás lakásba. De most az elején hát az anyu, a bátyám, meg én voltunk. Aztán egy kicsit sokan lettünk. Azt tudom, hogy egy biztos, hogy az anyukám, a nagymama, tehát az ő anyukája az a Veselényi utca 2-ben volt, és ő fogta, elment érte, és elhozta oda hozzánk. Úgyhogy ennyire együtt voltunk, az apukám az borba volt munkaszolgálatos, úgyhogy ezen kívül azt tudom, hogy az anyu közölte, hogy ő nem megy le az óvóhelyre, úgyhogy végig ott voltunk a földszinti lakásban, de mi óvóhelyre nem mentünk le.
Tisztelt holokauszt túlélők! A holokauszt rettenetes borzalmaira, az emberiség egyik legnagyobb népírtására mindig emlékeznünk kell. De ugyanakkor ezt lehet úgy is, olyan formában, hogy a borzalmas emlékek felidézése mellett az élet szeretetét és az élni akarást is ünnepeljük. És mindenre, még 80 évvel a háború után úgy van ma lehetőségünk, azzal a hatalmas megtiszteltetéssel együtt, hogy a mai budapesti menet élén haladó elektromos kisautókban közel 100 holokauszt túlélő ült, akik közül holnap délben 21-en ott lesznek velünk Auschwitz-Birkenauban is a nemzetközi életmenetén, és akik most itt ülnek a VIP tribünön szembe velünk, mert ők az igazi VIP vendégeink. December 11-én kerültünk a gettóba, és a felszabadulás az január 18. Ez egy nagyon nehéz időszak volt, és annyira összefolynak a napok, meg az minden, hogy ezt az időszakot tudom a legkevésbé magamba felidézni, mert úgy minden egybe folyt, minden az égvilágon. Hideg tél volt, nem ezért, hanem olyan szűk körbe mozgott az ember. Olyan egyforma volt minden nap, amire visszaemlékszek pontosan, hogy kijöttem ott. Egy szobában laktunk nagyon sokan. És kimentem az udvarra, és akkor felettem repkedtek az orosz raták át Budára, és azt támadták. És annyira alacsonyan mentek, hogy a pilótanő arcát láttam, mondom, pilótanő arcát láttam. Olyan alacsonyan mentek. Az első gyertya meggyújtására holokauszt túlélőket szeretnénk felkérni. Kérem, fáradjon a színpadra. Szóval az időszak, az valahogy teljesen egybeolvad. Szóval mert olyan szűk körben mozottunk, pince, fölmenni egy szobába, édesanyám, a nagyon idős nagymamám, most lent legyünk, vagy fönt legyünk, most hogy legyünk, szóval és minden nap hoztak valami élelmet, volt egy központi konyha, úgy hívták, hogy Stern konyha, és semmilyen hír nem jött be, szóval úgyhogy az egy nagyon összefolyó időszak volt nekem. A gettó előtt a Csillagos házban laktunk, ugye a Király utcában. Ott láttam először halottat, a lépcsőházban ott feküdt egy halott. Itt a halott képem az ott rögtön megteremtődött, és itt a gettóban pedig a halottak, az olyan volt, mint itt ez a fű. Vagy mint mondjuk a utcán a telefonfülke, vagy a kukák, vagy a virágládák, vagy akármi. Itt fekszik egy halott, ott fekszik egy halott, az hozzátartozott az utcaképhez. Kovács Gábor, aki édesanyjával és nagymamájával a budapesti gettóban szabadult fel, édesapját Mauthausenbe deportálták. Édesapámat 1944. október 24-én hurcolták el, aztán egy időben Budapestre került, és itt valamelyik laktanyába volt, és az utolsó deportáló vonattal november 28 vagy 29-én vitték el a Józsefvárosi pályaudvarról. És pontosan tudjuk, hogy mi lett a sorsa, mert aztán valaki 46-ban vagy 47-ben megkeresett, hogy menjünk el az irodájába, egy orvos, és ő elmondta, hogy együtt volt édesapámmal, beszélgettek,
az illetőnek volt még korábban a zsidó közéletben tevékenysége is, és édesapám megígérte, hogy majd rá fog szavazni, meg mit tudom én micsoda. Úgyhogy teljesen visszaidézett mindent, és elmondta, hogy hát az ő kezei között halt meg, és szóval utolsó vonat az, amikor november végén ment el, az még mit zsidó deportáltakat, és édesapám akkor pusztult el. Gábor édesapját a Mauthauseni koncentrációs táborba deportálták. A megelőző hónapokban több száz vonat indult hasonlóképpen, és vitte ártatlanok százezreit a halálba, a legtöbbeket Auschwitz-Birkenauba. Ezekre a halálvonatokra emlékezve most az életvonata indul innen, a keleti pályaudvarról. Főként diákok és tanáraik utaznak rajta, köztük Péter is. Eközben Gábor és fia autóval vágnak neki az Auschwitzig tartó 400 kilométeres útnak. Tulajdonképpen szokásos volt, talán egy kicsit ünnepélyesebb a 80. évforduló miatt. Pontosan nem láttam, hogy mennyien vettek részt, de hogy lenéztem föntről, az emelvényről, nagyon sok ember volt itt. Úgyhogy sok munka volt benne, és érezni lehetett, hogy tisztelettel viselkednek azok iránt, akik ezt a nehéz időt túlélték. Az emlékezők harmadik csoportja pedig a reptérre tart. Így utazik a Fedrit házaspár is, ahogy a túlélők többsége. Szerencsére Gábor repülőjegyét tényleg sikerült átiratni az útlevelére, így a fáradtságot leszámítva az indulás zökkenőmentes. Holnap lesz a Holokauszt nemzetközi emléknapja, és ahova megyünk most, ott 1 millió ember pusztult el, és ezek között 420 000 magyar volt. A Holokauszt alatt elveszítettem az édesapámat, és elveszítettem 10 másik rokonomat, unokatestvéreimet, nagynénéket, nagybácsikat, akik közel álltak hozzám. Nekem tulajdonképpen vidéken nem maradtak rokonaim. Mindig irigylem azokat az embereket, akik elmennek és meglátogatják a rokonaikat, vagy viszont időnként lehet olyan lehetetlen dolgokat olvasni olyan embereknek a tollából vagy szájából, akik ezt az időszakot nem élték túl, és ők megmagyarázzák nekünk, hogy hogyan is történtek az események. Nem élték át? Nem élték át, de tudják. Hát nagyon kevesen van, akik átélték és hajlandók beszélni. Nagyon sokan átélték és nem beszéltek. Szégyelik. Nem hiszem, hogy hát lehet, ezt apu jobban tudja, vagy szégyelik, vagy olyan sebeket tép fel, amiket nem kívánnak, hogy apu is elmondta, hogy a rokonságának, az ő ági rokonságának 80-90%-a nem élte túl ezt az időszakot. A másik fiam, aki tulajdonképpen szociológus, ő szokta azt mondani, a másik fiam, hogy nem biztos, hogy az látja jól az eseményeket, ahol ott volt. Ez is egy nézőpont. Tíz órás vonatút vár ránk. 10 óra alatt tesszük meg azt a távolságot, amit akkor akár napokon keresztül kellett kibírnia a marhavagonokba zsúfolt tömegnek.
A hosszú éjszakai vonatút alatt jut időnk arra is, hogy elgondolkozzunk a legnehezebb kérdésen. Miért történt mindez? Ott ennek a lakásnak a gettóba. Nem ismerem a helységeit, ugyanis mi egyetlen egy helységben voltunk, és szerintem azt a helységet használtuk egyedül. Az egy ilyen körfolyosos háznak a normál méretű lakószobája, egy ilyen maximum 5x5-ös valami, és ebbe a szobában lakott 5 család. És méghozzá úgy, hogy mi laktunk a szoba közepén. 2 ablak, az udvarra nézett, de így a Kazinczy utcára. Az a 2 ablak, az 2 luk volt a falon. Azt már jó valami beköltözésünk idézőjelbe előtt kivitte a légnyomás az üveget, az ablakkeretet pedig valószínűleg eltüzelték. Tehát el tudod képzelni, hogy van 2 luk a falon. Ugye? Ott voltunk télen is. Ez egy olyan kemény tél volt, hogy a Duna beállt, a Duna jegén közlekedtek az emberek Pestről Budára, gyalog. És itt nem hogy fűtés, hanem semmiféle közmű nem volt. És nem fagytunk meg, amit nem is értek, hogy lehet az, hogy -25 fokokba, fűtés nélkül, ablak nélkül, hogy lehet életben maradni. Nem emlékszem rá, hogy volt-e gyerek még, és hogy azok sőt az összes többi ember, senkire nem emlékszem. Tehát ez egy látszólag egy kicsit ellentmond annak, hogy én emlékszem azokra a dolgokra, de ezek az emberek, ezek nekem olyanok voltak, mint a ilyen bútorok, vagy mit tudom én, ilyen tárgyak, akik ott vannak így körülöttünk. Tehát én még ez az ablak-luk is inkább pozitív emlékeim vannak abból a szempontból, hogy az volt a tévéműsor. Este sötét van, és láttam a légicsatákat. A vonat a kora reggeli órákban gördült be Oswiecim pályaudvarára. Az autóval és repülővel érkezők pedig már éjszaka megérkeztek. Most viszont együtt indulunk tovább az Auschwitz 1 tábor felé. A nemzetközi menet kezdete előtt még a 18-as baraknál tart megemlékezést a magyar csoport. Ami még a gettóból eléggé megrögződött bennem, az volt, hogy naponta kaptunk ugye egy fél szelet kenyeret. Ezt a fél szelet kenyeret én nagyon óvatosan beosztottam. Én megettem a belsejét, és volt egy kis erszényem, egy pénztárca, a héját, azt oda mindig beleraktam. És erre később került sor, amikor nagyon éhes voltam, akkor azt a száraz héját megettem. Hát én megmondom őszintén, hogy azóta is kerestem még ezt az ízt, de nem jött már vissza, nem tudtam visszahozni, mert az akkor annyira jól esett, az a száraz kenyérhéj, hogy én azt el sem tudom mondani magának. Amikor majd végig sétáltok a 2 tábor közötti 2,5 kilométeres úton, attól a pillanattól kezdve már ti is, mindannyian élő tanúi és nagykövetei lesztek az itt történteknek és az életmenetének. Most szeretném felkérni Kovács Gábor bácsit, aki nem engedi, hogy bácsizunk, de most muszáj voltam így felkonferálni. Mert ettől a naptól kezdve a megkülönböztető sárga csillagot kellett viselnünk. Otthon tanakodtunk azon, hogy elmenjek-e sárga csillaggal a bizonyítványért. Végül úgy döntöttünk, hogy menjek el. És emlékszem arra, hogy a 30 fős osztályból kik voltak azok, akik mellém ültek,
és megpróbáltak néhány szóval vigasztalni, erőt adni. Reményt és erőt jelent az, hogy ma itt együtt vagyunk. Soha nem szabad elfelejtenünk azt, ami itt Auschwitzba történt. Nekem 2 fiam és 6 unokám van. Nagyon szeretném, ha békében élnének. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Se az apám, se az anyám nem mesélt, és ez valahogy nagyon-nagyon jellemző erre az egész korra, mert ugyanezt tapasztaltam az anyósoméknál, se az anyósom, se az aposom soha nem beszélt arról, hogy mi történt vele. Nem tudom megmondani miért, és tulajdonképpen, ha úgy végig gondolok, ez egy kicsit rám is visszanyúlik, tehát nem volt arról témánk együtt barátok közt, vagy szülővel, vagy valamit, hogy mi történt, hogy történt, miért történt. Egy szemgyerekünk van, úgyhogy hála Istennek 2 unokánk van, mind a 2 fiú, egyik se lány. Egyébként ők talán valamivel többet tudnak az ünnepekről, mint én, mert mind a 2 az első 4 elemit a zsidó iskolába, a Seiberbe jár. Úgyhogy valamit konyítanak hozzá. Én szerintem az ünnepeket tudják, nem, Gabi? Valószínű. Ha nem is beszélünk soha. Sose kérdeztük rá. Soha nem kérdeztük. Vágoló, uvizmán, korib, limru, kumen. Yehei shmei rabo, mevorach, leolam ulolmei olmayo, yizborach, vishtabach, vispoar, visraimam, visnase, vishador, vishaleh, vishalol, shemei de kudosho, brechu. Le'elo min kol. A megemlékezés után végre mindenki odaléphet a túlélőkhöz, hogy személyesen beszélgessen velük. Történeteikből felsellik azoknak az 5-10 éves gyermekeknek az arca, akik ők voltak 1944-ben. Születésnapom január 16, a felszabadulás előtti 2 nappal. Anyám akar csinálni egy ebédet, díszebédet a 10 éves fiának. Én imádtam a lekváros tésztát, összegyűjtötte a zöldséglevesekből a benne levő 1-2 szem tésztát, ki leszűrte, és ezt lekvározta, hogy honnan, azt nem tudom, de olyan rossz volt, hogy szegény biztos jót akart nekem csinálni, de az a zöldségíz, az benne volt a édes lekvárba, úgyhogy én nem tudom elmondani. 2 kimerítő nap után egy hosszú séta vár még ránk Birkenau felé. Az életmenete. Ahogy Budapesten is, a főszerepet itt is a túlélők kapják. Lassan gördülnek el az őket ünneplők között. 80 éve a birkenaui tábor felé tartó út a legtöbbeknek a biztos halált jelentette. Talán ez a sors várt volna azokra is, akik a pesti gettó falai közé voltak zárva, de szerencsére a történelem másképp alakult. 1945. január 18-án a szovjet csapatok elérték a pesti gettót. Hát reggel iszonyatos robbantásokat lehetett hallani, akkor utólag az ember megtudta, hogy ez a Lánchíd volt, meg az Erzsébet híd, és délelőtt elterjedt a híre annak, hogy itt vannak az oroszok. Akkor ugye Dob utcában laktunk, Dob utca 12-ben, akkor elindultam a körút felé. Nem tudom, hogy orosz vagy magyar volt, valaki letépte a sárga csillagot a
kabátomról az utcán, ahogy mentem a Dob utcába. Föltűntek az oroszok, és ez volt a felszabadulás. Mindenki kezdett szétszóródni. Hát sokat nem láttam az utcán, legfeljebb egy döglött lovat a Klauzál utcába. A nagyapám 2 nappal később meghalt, eltemették a Klauzál téren, mert máshol nem volt lehetőség. Ott maradtunk a gettóba, hiszen mi eredetileg Budán laktunk. Budára nem lehetett átjönni, mert Budán még harcok voltak. Emlékszem, olyan 1945. március 15-e után, talán 17-én, 18-án lehetett átmenni a Budára először. Akkor érték az embert a csalódások, hogy mindent elloptak, minden elveszett, de hát ez már egy külön történet, ez már a holokauszt utójátéka. Vannak, akik minden pillanatra emlékeznek, mások számára a felejtés segített ezután normális életet élni. Nem emlékszem, nem, hogy én most hogy töltöttem ott a napokat. Fogalmam nincs. Nem tudom. Volt, aki viszont nem felejteni akart, hanem megérteni, hogy mi történt. Nálam ugye lehet mondani, hogy a kisgyerekkor, ami nincs, arra rögtön az iskola jön. Tehát ugye én még 6 éves se voltam, amikor már iskolába mentem. És nagyon hamar megtanultam olvasni, érdekelt minden, amit akkor lehetett olvasni, már akkor is voltak könyvek, főleg a magyar holokausztról. Kisiskolás voltam, amikor olvastam azt a könyvet, Lévai, azt hiszem Jenő, Zsidó sors Magyarországon. Részletesen számadatokkal és leírásokkal, nagyon is kíméletlen leírásokkal a történésekről, az hihetetlen, hogy én meg tudtam érteni ezt a könyvet. Bár a haláltól megmenekültek, de valamit mindannyian elveszítettek. Szülőket, apát, anyát, vidéki rokonokat, a biztonságos és ismerős otthont, vagy a békés, naív és gondtalan gyermekkort. Ezeket sosem kapták vissza. Így kell leéljék az életüket. A túlélők nem azért fontosak, mert különböznek bárki mástól, vagy esetleg jobbak lennének bárkinél. Sőt, pontosan ez a lényeg. Lássuk, hogy ők is olyanok, mint bárki más. Nem jobbak, nem is gyarlóbbak. Jóságuk vagy hibáik pontosan olyanok, mint bármelyikünké. A történeteikkel, szavaikkal vagy csak tekintetükkel. Ők annak a hírnökei, hogy hová vezetett a megbélyegzés, és hová vezethet az, amikor a hatalom az ujját kinyújtva rád mutat, és azt mondja, te más vagy, ezért el kell pusztítsalak. Nézzünk a szemükbe, és lássuk benne magunkat.